Na, hello, sziasztok! Én Roli Minecraft vagyok, és ez itt a Hunecraft szerver, ahol én tulaj vagyok. Remélem, hogy itt lesz velem Stafix, a főtulaj. Na, hívjuk is be. Na, vedd már fel. Kurva anyád. Kurva anyád. Amúgy rohadt jó szerver lesz, szóval majd IP-t leírok nektek ide a leírásba. És de lehet, hogy inkább Gerixet hívom be. Ő is itt amúgy admin, szóval csak ő nem tud feljönni majd szerintem. Basszus kulcs. A picsába. Na, de amúgy nézzük is meg a szervert. Itt vannak a... Nézzük meg a Perwarp csapatot. Mi az, hogy nincsen? Kurva életbe. Perwarp. Na, most mi a faszom van? Előbb még volt. Mindegy, akkor nézzük meg a per warp rangok. Még ez nincs gépnél. Na, nem fagytam be, itt vagyok. Itt van a upload az 250B, a lovag az 500B, a király az 1000B, a tank az 2000B, a huszár az 4000B, a mester az 8000B, a császár az 16000B, és a császár plusz az 32000B. Na, pillanat, csak beívok egyik haveromat, mert unatkozok. Bocsánat, hogy csendben vagyok csak. Hát, most... Na. Tu. Na, gyere már valaki, vegye már fel. Igen, meg volt nekem, nem volt meg, csak hazudok. Na, TFK. Te felveszed? Na, gyerünk már. Jó. Pillanat, tessék. Na, per game. Cézzünk. Mm. Szerintem rohadt jó map, szóval adok egy Hamachi IP-t, egy Hamachi kódot, meg adok egy Hamachis IP-t. Hoppá, mit találtunk közben? Kicsi nappal telítok. Igen. Na hát ez fogalmam sincs, hogy ez mi akarna lenni. Na, visszajövünk ide. Meg. Jó, és vannak olyan, hogy per GM. Nem tudom, hogy mi van a warpokkal. Mm. Ö, Pillanatot kérek, csak nem tudom, hogy mit akar ez a nyomorék.
1500. Na mi akkor? Na, elnézést, itt vagyok, csak... Na, szóval kérlek gyertek fel a szerverre, rohadt jó szerver, majd a leírásban persze lesz egy IP cím, egy Hamachi IP. Na, ennyi lenne a videó. Sziasztok!